Vendégünk Timár László, aki hát eddig a Pajzs gépjárművédelemmel jött hozzánk, mint alapító és tulajdonos. Most viszont létrehoztál egy más oldalt, mégpedig, ha jól tudom, gépjárművédelem. Gépjárművédelemmel kapcsolatos. Ez egy összetett dolog. 23. éve foglalkozom a Pajzs gépjárművédelemmel, de több mint 3 évtizede foglalkozom bűnmegelőzéssel és biztonságtechnikával. Tehát már előtte nekem volt tapasztalati előnyöm ezen a területen más olyan cégekkel szemben, akik gyakorlatilag ugyanezt a tevékenységet végeznék. Tehát én nem mérnök vagyok, nem műszaki ember vagyok, én biztonságtechnikával, illetve bűnmegelőzéssel foglalkozom. Foglalkozok például a szervizekben történő átvágásokkal. Konkrét esetet mondok. A vállalkozásomban 2023. szeptember hónapban 5 autó akadt fönn a rostánkon, ami szerviz után elő volt készvétel lopásra. Belepiszkálnak a rendszerbe, át tudnak kötözgetni az autóban dolgokat, és ha kiadja valaki az autóját a kezéből a szervizbe, az nem lehet tudni, hogy a szervizben dolgozók kik és mit fognak csinálni. Nekem van is ismerősöm, akivel ilyesmi történt, de bizonyíthatatlan volt. De mondj egyet! Az autó a konkrét indító kódját senki más nem fogja tudni, csak az adott márkaképviseletben dolgozó. Akkor megkérdezik tőlem, hogy lehet ellopni 20-30 másodpercet egy autót, hogy információ által. Nem okosabb a tolvaj, mint egy átlagember. Ő avval az információval rendelkezik, amit meg fog vásárolni a jogosulttól. Ki ennek a jogosultja, ki ennek a birtokosa? Hát aki szervizeli az autót. Megvan a kód, tudja, hogy hova kell menni, tudja, hogy nincs benne indításgátló funkció, semmi az autóban, csak a gyáruk himi-humi. Oda fog menni, és pontosan annyi idő alatt lopja el az autót, mint amikor legálisan valaki beindítja az autóját. Ez most nagyon rossz, amit mondasz, mert bárki nézi ezt a műsort, és ez még nem jutott volna eszébe, az bizalmatlanul fog a kocsijával a szervizbe elmenni. Hogy tudok védekezni? Csak úgy, hogyha utólagos védelem van benne az autóban. Nem csak egy dolog van, amivel becsapják szervizekben az embereket, nem csinálják meg az elvégzett munkát, fenyegetik az ügyfelet garanciavesztéssel. Tehát egy olyan irányba beszorítják, beterelik a hozzá nem értő naív ügyfelet, amit ők akarnak. Azt mondják, hogy ki van cserélve a motorja a szervizbe, és nem volt kicserélve, és mondjuk beáll a motorja. Nagyon pontosan egyébként meghatározható, hogy ki és mit csinált az autóval, hisz mi nekünk a szerviz utáni ellenőrzési programunkban benne van, ki vett át az autót a szervizben, mit szervizvezető, ki és milyen céllal, okkal. Jó, de rögzítve van az előtte állapot is, és az utána is. Igen. Ja, hát akkor ez elég egyértelmű. Tehát a saját ügyfélkörünkben, amióta ezt a programot bevezettük, nullára tudtuk csökkenteni ezeknek a cselekményeknek a számát. Rengeteg autós hív föl, akinek nem a mi Pajzs technológiánk van az autójában, hanem csak kárt vallott. Elvitte az autóját szervizbe, és mit tudom, egy hét múlva ki van lopva belőle X alkatrész. Vagy a vadonatúj alkatrészre van kicserélve rossz alkatrészre. Miért? Mert abban el fog romlani, ügyfele majd vissza fog menni, és jó pénzért majd lehet, hogy ugyanazt az alkatrészt építik be. Aljaságnak tartom mindazt, amit emberekkel megmernek tenni márkaképviseletek és szervizek részéről. Tegyünk annak érdekében, hogy ezt az állapotot meg lehessen szüntetni, és ezt a gépjárművédelmi oldalt pontosan ezért hoztam létre.